Köszönöm szépen. Szóval, amikor engem felkérnek arra, hogy beszéljek a szerzői jogról, akkor általában meg szokták kérdezni, hogy mennyit tudok beszélni, és akkor azt szoktam mondani, hogy bármennyit. Ami azt jelenteni ebben az esetben, hogy akkor a következő 2 napban itt ülünk, de András nagyon óvatos volt, és nem ezt kérte tőlem most kivételesen, hanem azt, hogy 10 percben beszéljek a szerzői jogról, és ez innentől kezdve rögtön egy nagyobb kihívás is, mert 10 percben azért nagyon nehéz összefoglalni azt, hogy mi is a szerzői jog lényege. A szerzői jog az én megfogalmazásomban lényegében nem más, mint az irodalomhoz, a művészethez, a tudományhoz való hozzáférés rendjének egy állami úton történő meghatározása, méghozzá olyan módon, hogy a költségeket, amik ebből a rendszerből fakadnak, azt nem az államnak kell állnia, hanem azoknak, akik a kultúrában részt vesznek. Ha úgy tetszik, a szerzői jog az nem más, mint egy közlekedési szabályrendszer, egy KRESZ, amelyiknek a legfontosabb szereplői a szerző és a mű közvetítői. Azok a közvetítők, akik a művet eljuttatják a közönséghez. Lehet, hogy az meglepő, hogy én őket tartom a szerzői jog legfontosabb szereplőinek, és egyáltalán nem említettem meg a fontos szereplők között a mű fogyasztóját, az olvasót, a koncertlátogatót, a múzeumlátogatót. Ez azért van, mert az ő tevékenységeik lényegében a szabályozás szempontjából teljességgel irrelevánsak, vagy legalábbis nem fontosak. És hogyha még ezt tovább kell cizellálni, akkor azt is mondom, hogy legalábbis nagyon sokáig úgy volt, hogy a szerzői jog szempontjából a mű élvezői nem voltak jelentősek. A mai értelemben vett szerzői jogi rendszer egy viszonylag új képződmény egyébként, sőt nem csak jogi képződmény, hanem ha úgy tetszik, egy szociológiai, társadalmi, gazdasági képződmény is. Még hogyha nem is annyira új, mint az előző képen volt látható egy kb. 100 éves autó, a szerzői jog az kb. 300 éves, nemrég ünnepeltük a 300. születésnapját. Ezt a 300 évet lényegében egy angol törvény kezdte meg. 1709-ből származik ez az angol statute, amit Anna királynő statútumának szoktak hívni. Ez az uralkodói statútum biztosított először olyan típusú szabályokat, amelyek nagyon hasonlítanak a mai szerzői joghoz, ugyanis 14 évre a szerzőnek, tehát annak a természetes személynek, annak az embernek adott ez a statútum jogot a művek terjesztésére, irodalmi művek terjesztésére, aki létrehozta az alkotást. Korábban is léteztek viszont az irodalomhoz, a művészethez, a tudományhoz való hozzáférésnek különböző szabályozási megoldásai. Ezek egyébként nyomokban még ma is fellelhetők. Az első ilyen szabályozási rendszer, amiről szoktak beszélni, az az ókori Rómában és a görög városállamokban létezett. Ezt úgy szoktuk jellemezni, hogy ez a mecénás rendszer, ami abból állt, hogy a mecénás, akinek anyagi lehetőségei voltak a művek támogatására, ő finanszírozta azokat az alkotókat, akik a számára hozták létre az alkotásokat. Aminek az eredménye viszont az is volt, hogy csak egy nagyon szűk, kiváltságos kör tudott hozzáférni a szerzői művekhez, hát konkrétan azok a személyek, akik megengedhették maguknak azt, hogy az előállítást is finanszírozzák. Igen, ha felismerhető, akkor Horácius, ő egy mecénás szobor, ez a kettőjükről szóló képek sorozata. A következő társadalmi modell, amiben a művek eljuthattak a közönséghez, az a középkorban alakult ki. Ezt privilégiumrendszernek hívjuk, és ez lényegében meg is határozta a művek eljuttatását a közönséghez egészen Anna királynő statútumáig.
Ez a privilégiumrendszer annyiban jobb volt, mint a mecénás rendszer, hogy egy kicsit tágabb közönség számára volt hozzáférhetővé a megalkotott mű. Ugyanakkor viszont az, hogy milyen művek juthattak el egyáltalán a közönséghez, az a mindenkori uralkodó kegyétől függött, annak az uralkodónak a kegyétől, aki egyébként egy személyre szóló engedélyt adott annak a személynek, aki terjesztette ezeket a műveket. Ezzel a rendszerrel az a probléma, hogy meglehetősen intenzíven támogatja a cenzúrát, hiszen az uralkodó nyilván soha nem volt érdekelt az olyan művek terjesztésében, amelyek neki nem tetszettek, vagy éppen őt kritizálták volna. Abból a szempontból is problémásnak mondható ez a rendszer, hogy a szerző számára is eléggé kiszámíthatatlan volt, hogy amit megalkot, az a mű, az eljut-e egyáltalán a közönséghez. Azt lehet mondani, hogy a szerzői jog abban az értelemben, ahogy azt ma felfogjuk, a felvilágosodás vívmányának tekinthető, és egyben egy nagyon erősen romantikus szerzőképnek a jogi modellje is, a jogi leképeződése is egyben. Ez a szerzőjogi rendszer, ez azt tükrözi, hogy az alkotó ebben a folyamatban a legfontosabb személy, tehát az, aki létrehozza az alkotást. Ez az alkotás az össztársadalom számára fontos, az össztársadalom számára hozzáférést kell biztosítani valamilyen módon ehhez az alkotáshoz, és ennek a hozzáférésnek a fejében az alkotót mind az anyagi, mind a morális érdekei tekintetében védelem kell, hogy illesse. Ezek az alapelvei a szerzői jognak, amit a jog úgy fogalmaz meg, hogy egy kizárólagos jogot ad a szerzőnek arra, hogy ő döntsön arról, hogy a műve nyilvánosságra hozható-e, hogy a műve a közönséghez eljuttatható-e, hogy a műve milyen eszközökkel, milyen csatornákon juttatható el a közönség számára. Ha a mai technológiát nézzük, akkor könyvkiadás útján, koncert útján, televízióban, rádióban, internet útján juttatható el a közönséghez, és ami nagyon fontos, ezt általában figyelmen kívül szokták hagyni, hogy ő dönti el azt is, hogy ki az a személy, aki üzletet csinálhat az ő művéből, ki az, aki pénzt generálhat az ő alkotásából. És ennek egy járulékos következménye az, hogy a szerző joga lehetővé teszi azt is, hogy ő válogasson a különböző közvetítők között, és ezáltal lényegében meg tudja határozni azt, hogy milyen piacokon férhető hozzá az alkotása. No, amíg a műélvezetnek nagyjából kétféle módja volt, addig ez egy nagyon egyszerűen működő rendszer volt. 1709-ben körülbelül színházban lehetett megnézni egy irodalmi művet, ha színpadra állították, meg el lehetett olvasni könyvben, hogyha kinyomtatták. Hát azóta azért elég sokat változott a világ, és ez komoly kihívások elé állította a szerzői jogot. Ugyanis a technológiai fejlődés nem állt meg, sőt, felgyorsult, sőt, úgy tűnik, hogy egyre gyorsabb lesz, sőt, úgy tűnik, hogy meg sem akar állni. Ennek az eredménye az, hogy a szerzőknek és azoknak a közvetítőknek, akik a közönség irányába próbálják tolmácsolni a műveket, mindig igyekezni kellett, hogy a technológiát megfogják. Méghozzá olyan módon fogják meg, hogy a technológiára, konkrét egyre újabb és újabb technológiákra is kiterjedjen a szerzői jog, és az azokon előállított műpéldányok, az azokkal előállított műpéldányok is a szerző rendelkezése alá kerüljenek. Az első nagy robbanás a szerzői jog történetében az ugye a hangrögzítés volt, amikor egyáltalán lehetővé vált az, hogy az élő koncerteken kívül máshogy is lehessen élvezni a zenét. A következő nagy robbanás az a film megjelenése volt, a néma film, a hangos film. Ezt követte aztán a rádió, a televízió, azt hiszem olyan képet nem is sikerült feltennem, de nyilván ez volt a következő a technológiai fejlődésben. Ezt követték a videókazetták, a hangkazetták, a CD, a DVD, és napjainkban az összes
újabb típusú digitális rögzítő rendszer, meg hát ugye az internet. Nagyon fontos az, hogy nem csak a szerzőnek kulcsfontosságú az, hogy ezeknek a technológiáknak az uralma őt illesse, hanem a legtöbb felhasználónak is fontos az, hogy rendelkezésükre álljon olyan jogi szabályozás, amivel a versenytársaikat kizárhatják abból a folyamatból, ahogy a művek eljutnak a közönséghez. Igen, ezt sikerült most rövidebbre vágnom. Igen. Ha a szerzői joggal kapcsolatos jelenlegi problémákat szeretnénk valahogy szemléletesen bemutatni, akkor én azt gondolom, hogy erre nagyon alkalmas ez a képkocka. Ha emlékeztek, az elején volt egy olyan képkockám is, amin egy nagyon hasonló kereszteződés volt, egy darab rendőrrel, egy darab kerékpárossal és egy darab autóssal. Az egy 100 évvel ezelőtti kereszteződés volt. Ma viszont már olyan kereszteződésekről, meg olyan közlekedési hálózatról kell beszélni, amiben nem csak autóval és biciklivel tudnak közlekedni az emberek, hanem trollival, villamossal, motorral, biciklivel, sőt ezekkel a legújabb borzalmakkal, a szegvélyekkel, de rengeteg a gyalogos is. Csomagküldőszolgálat sem mindig teherautóval megy, hanem akár biciklivel is, visszafordítva a szerzői jogra. A műveket is fogyasztjuk ma már digitálisan, online letöltéssel, könyvolvasással, koncerthallgatással, moziban, színházban és még számtalan módon. Mindezek után az a nagy kérdés, hogy az a szabályozási rendszer, az a KRESZ, ami 1709 óta alkalmazásra kerül nagyjából az egész nyugati világban, az alkalmas-e erre a megnövekedett forgalomra, biztonsággal tud-e benne közlekedni mindenki, ugyanazokat a szabályokat kell alkalmazni a gyalogosokra, akik ugye mondjuk az egyszerű műélvezőknek a párhuzamai lehetnek, ugyanazokat a szabályokat kell alkalmazni a nagy kamionokra, a kamion ebben az esetben nyilván a legnagyobb felhasználókat jelentheti, vagy a biciklis futárokra. A válasz egyébként nyilvánvalóan az, hogy nem, ezt mindannyian tudjuk. Ugyanakkor viszont azért azt is tudjuk, hogy a gyalogosnak is érdemes ismernie azt, hogy mit is jelent a zöld lámpa, illetve mit is jelent a piros lámpa, tehát valamennyire nekik is tisztában kell lenniük a szabályokkal. Nem teljesen tökéletes azért a párhuzam, ezt nekem is el kell ismernem, méghozzá azért, mert egészen idáig arról beszéltem, hogy a szerzői jog az egy gazdasági szabályozó, lényegében egy piacot szabályoz. Ez a piac viszont nem olyan, mint a villamosenergia piac vagy az autópiac. Ennél sokkal komplikáltabb, mert nem csak egyszerűen árukról van szó, hanem magáról a kultúráról és a kulturális sokszínűségről is. És a szerzői jog a jelenlegi formájában nagyon igyekszik azon, hogy a kulturális sokszínűséget megőrizze a világban. Megőrizze a kulturális piacokon. Amit még el szeretnék mondani, az igazából egy vallomás. Én azt gondolom, hogy nem kell eltörölni a szerzői jogot. Méghozzá azért nem szeretem ezt a megközelítést, amiért nem szeretem a tömegszerencsétlenségekről szóló közlekedési híreket sem. Egyszerűen azért, mert nem látok olyan alternatív rendszert, ami biztonságosan garantálná a közlekedésünket. Mindaddig pedig, amíg nincs egy olyan általános, átfogó szabályozási megoldás, átfogó gondolat, ami le tudná cserélni a mai szerzőjogi rendszert, addig én azt hiszem, hogy inkább azon kell gondolkodni, hogy hogyan lehet ezt a mai struktúrát, aminek az alapértékei szerintem még mindig fenntarthatók és vállalhatók, úgy átalakítani, úgy finomítani, hogy az működőképes legyen a mai korszakban is, a mai világban is. Sokféle tevékenységet végzek, és amiatt tudom azt, hogy nagyon fontos az, hogy a szerzői jogot úgy változtassuk meg,
hogy ez a lehető legtöbb igényt, a lehető legtöbb érdeket figyelembe vegye, és valamilyen módon mindenki számára kielégítő szabályozások szülessenek. Maximálisan hiszek abban, hogy a társadalmi részvétel a szabályozásban ez egy kulcsfontosságú elem. Azt gondolom, hogy ennek a társadalmi részvételnek az akta elfogadása, illetve az akta elutasítása egy nagyon látványos formája volt. Bár azt gondolom, és ez mostantól már abszolút csak az én privát véleményem, hogy ezt a társadalmi részvételt és ezt az energiát, amit ráfordítottunk arra, hogy az akta ne kerüljön végül elfogadásra, ne kerüljön alkalmazásra az Európai Unióban, ezt alkalmatlan tárgyra fordítottuk. Sokkal fontosabb problémák is vannak a szerzőjogi szabályozásban, általában a szellemi tulajdonjogi rendszerben, amelyek jobban megérdemeltek volna ekkora társadalmi figyelmet és ekkora elkötelezettséget a társadalmi szervezetek részéről, mint az akta. De hogy ezt miért gondolom, ezt majd szerintem inkább a beszélgetés folyamán fogom elárulni. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm a bemutatkozást. Szerintem már most sokkal többet tudunk a szellemi tulajdonjogról. Már beszélt, nagyon sok mindent említettünk, és szeretném megkérdezni Amélie véleményét is. Az ön véleménye szerint a szellemi jog tulajdont vajon el kell vetni, vagy sem? Bocsánat, nem beszélek a mikrofonban, nem hallom. Igen, tehát tulajdonképpen az előadásban nem beszéltek a szellemi jogról, hanem csak a copyrightról, ami annak csak egy alrészlege, vagy egy kisebb része. Fontos, hogy kettőt megkülönböztetni egymástól. Beszélt ön arról, hogy milyen a droit moral, tulajdonképpen, hogy a művész egy központi része az inspiráció elfogadásának a társadalmon belül, aki ezeket átadja, vagy aki átadja a népnek az ő tevékenységét, az ő kézművességét, az ő művészetét. Általánosságban beszélve szerintem az a legellentmondásabb része, az, amivel nem értek egyet az előadásban, az az, hogy mi az az érték, hogy az értékeivel, amivel felmenni, ez nem teljesen egyértelmű. Nagyon szép YouTube idézetet hallottam, YouTube-on felvittek a felhasználók egy videót a YouTube-ra, az Iron a Woodkid-től, vagy Woodkid az Iron-től, nem tudom, hogy a kettő közül melyik az igazi, amiben azt mondták, hogy nem szeretem a fekete videókat, de nagyon szeretem ezeket a számokat, ezért feltöltöm, elnézést kérek a copyright megszegésért. De most amikor egy törvényt azért hoznak létre, hogy az emberek a kultúrával tudják együttműködni olyan módon, ami számukra a legtermészetesebb, és ezt megosszák másokkal annak érdekében, hogy mások is élvezhessék ezt a művészetet, ezért úgy érzik, hogy meg kell szegniük egy törvényt, hogy rá vannak kényszerülve. Ez azt jelenti, hogy a törvény nem jó, mert nem várhatjuk el az emberektől, hogy megváltoztassák az egymás közti interakciót, működést, hiszen az emberek meg akarják osztani az örömeiket, azt akarják, hogy a referencia adatbázisuk az egyforma legyen, és szerintem ez csak így lehetséges. Na most a jelenlegi copyright vita az én véleményem szerint erősen hiányos. Hiányzik belőle ez a fajta meglátás a politika törvényhozásból, és mások, tulajdonképpen az értékrend az elsősorban gazdasági. Hogyan tudjuk maximalizálni a pénzmennyiséget, amelyet a különböző gazdasági testületek, szervezetek között tudjuk átadni, ebből szól a patent, a trademark, ezek mind erről szólnak. Természetesen az a céljuk, hogy a pénzmozgást lehetőleg megkönnyítsük. Na most például a patentjogok, vagy elsősorban a patentjogokról beszéltünk, arról, hogy ez elsősorban ipari tevékenység, tehát nem igazán szól ez az egyéni felhasználásról, vagy a végfelhasználókról, ahogyan a copyright, vagy a trademark. Ennek ellenére ugyanakkor természetesen szükségünk van arra, hogy a társadalmi középpont, vagy a társadalmi látókörbe kerüljön megint csak ez a kérdés, hogy hogyan működjünk együtt egymással, hogyan tudjunk egymás közt megosztani ezeket a termékeket. És ezt valahogy eltért a vita középpontjából, annak elismerése, hogy a kommunikációnak milyen társadalmi értéke van, illetve az, hogy mik a konkrét meghatározott célok. A intellektuális
tulajdonjogunkkal. Na most az önkérdésével az volt a kérdés, hogy el akarom ezeket vetni, ezeket a copyrightokat, ha ezeket ellenőrizzük, vagy ha sokáig nézzük őket, és mint valaki, aki már régóta ezzel dolgozott, magánszemélyem jelen esetben nem csak jogi szempontból, hanem gazdasági szempontból is, amit szintén csak nem vizsgál senki, egy nagyon-nagyon jogi, tisztán jogi kérdésről beszélünk, és erről is volt szó az elmúlt 20 évben. Ne felejtsük el, hogy a jogi szektornak ez a leggyorsabban fejlődő része. Nem csak ha az angol száz rendszert nézzük, hanem ha a római jogot, akkor is több napig beszélhetnénk erről a témáról. De vannak itt gazdasági nézőpontok is. Szerintem ennek több értelme van, mint csak a protekcionizmus, az is, hogy az interneten valamilyen fajta határokat szabunk, aminek elvileg természetben nem lennének határai. Természetesen vannak, hiszen az infrastruktúrát valaki tulajdonolja, és itt gazdasági érdekekről is van szó, de földrajzi szempontból nincs nagyon összefüggés a konkrét térrel maga az internet. Na most ezek a fajta intellektuális jogi kérdések lényegében létrehozzák ismételten ezeket a határokat, amik nem lennének ott, illetve olyan dolgokra hoznak meg védelmet, ahol erre alapvetően nem lenne szükség. Szerintem ez egy rendkívül esetlen eszköze a földrajzi területek meghatározására, én ezeket máshogy védeném. Európában emellett újabb problémákat látok abban, hogy intellektuális jogi kérdéseket csinálnak tulajdonképpen európai kérdésekkel, a gazdasági kérdésekben is, hiszen elsősorban online, ahol nem lennének meg ezek a földrajzi határok, azok a szereplők, akik hatalmas területeket fednek be, a lehető legkorlátozóbb rendszereket választják, természetesen azért, mert ezek a legolcsóbbak, nem gazdaságilag ez persze a legjobb, a legpozitívabb számukra, hiszen nekik az a céljuk, hogy profitot termeljenek, nem az, hogy újra teremtsék a társadalmat, és ezért az európai fogyasztók nagyon régóta tulajdonképpen az amerikai rendszer hátrányaitól szenvednek, illetve a nemzeti jogi törvények hátrányaitól is szenvednek, az emberek tulajdonképpen szenvednek, hiszen 27 különböző ország engedélyét kell megszerezni egy gazdasági szervnek, egy olyan embernek, aki tulajdonképpen kulturális termékeket szeretne az emberek elé vinni. Tulajdonképpen az intellektuális jogi kérdéseket nem tulajdonképpen a jelenleg meghatározott okok miatt kellene vagy nem kellene korlátozni. Szeretne erre reagálni? Igen, szeretnék, természetesen. Azzal egyet tudok érteni, azzal az állítással, hogy az IP rendszer maga, illetve az IP rendszer kerete tulajdonképpen egy cashflow-ról beszél. És a copyright rendszer elsődleges eszköze maga az engedélyeztetés, a licenszelés, és meggyőződésem, hogy fontos megemlíteni, hogy az eredeti célja ezeknek a copyright törvényeknek az volt, hogy valamilyen szinten szabályozzák az üzleti szféráját ennek a kérdésnek. Úgy gondolom, hogy ez volt a fő terület, és mindenki érdekelt volt, kivéve a magánszektort. Vagy legalábbis úgy, hogy a magánszektort kizárják a copyrightból. Sajnálatos módon, vagy szerencsére, technikai, illetve technológiai szempontból lehetővé vált annak a képe, hogy az emberek valamilyen fajta befolyással bírjanak a licenszelésre, hogy befolyásolhassák a cashflow-t, a pénzmozgását ennek a szektornak. Úgy gondolom, hogy az ideális copyright rendszer megegyezne a korábbival, ez azt jelenti, hogy igazándiból nem érintené a magánszektort. Sajnálatos módon ezt nem teszi meg, de ez lenne az ideális. Ha én pedig az aktát illeti,
véleményem szerint a copyright problémákat nem lehet az aktával való szembeszegüléssel megoldani, hiszen az aktát ránk kényszerítették. Ez olyan megjegyzés, amit kikényszerítettek, ami arról szól, hogy olyan kellene lefolytatni a jogi procedúrákat, hogy mik tulajdonképpen azok a folyamati eszközök, amelyeket a pártok tudnak egy bíróság előtt alkalmazni, és tulajdonképpen nem érinti az IP jogi kérdések nagyját, nem terjeszkedik ki az IP jogi kérdéseire, nem is áll vele igazándiból kapcsolatban. Egy másik aspektusa az akta vitának az, hogy az akta alkalmazása tulajdonképpen nem befolyásolja az európai törvényt. Ez azt jelenti, hogy az európai törvény copyright kérdésekben tulajdonképpen nagyon részletezett, és az egyik legerősebben rendszerezett vagy szabályozott törvény ma a világon, az egyik legnagyobb védelmi rendszere a mai világnak, és az akta pedig nincs ennyire erős. Elsőleges célja az aktának, legalábbis az Európai Unió oldaláról az volt, hogy a mi jogi rendszerünket exportálja, a saját IP jogainkat védje, a mi munkáinkat, a mi patentjainkat, a mi trademarkjainkat védelmezze külföldön, azaz a világ többi részén, és nem az Európai Unión belül. Ez a gond, hiszen azzal, hogy elutasítottuk az aktát, az eredmény az lett, hogy az európai értékeket többé nem védik az Európai Unión kívül. És az ön véleménye szerint, hiszen már beszéltünk arról, hogy a jelenlegi copyright rendszer általában, vagy tulajdonképpen nem maradhat meg, hiszen nem állja meg a helyét a jelenlegi helyzetben, és beszéltünk itt egy szükséges változtatásról. Az ön véleménye szerint mi lenne ennek a változtatásnak az iránya? Vajon kijavíthatjuk-e a rendszert, rendbe hozhatjuk-e, vagy egy teljes mértékben új rendszerre van, IP rendszerre van szükségünk? Én mondjuk a gondolkodásmódot változtatnám meg a intellektuális jogok kérdéseknél, hiszen ez egy monopólium, alapvetően tulajdonképpen a versenyszférának az eltorzításáról van szó, amelyet az állam kényszerít rá a piacra. Annak érdekében, hogy egy bizonyos szereplőt jutassa előnyhöz. Megvan ugyanez a versenytörvénynél, ahol ez fordítva van, ahol egy versenytársaságban magára hordja a vizet, ha fogalmazhatunk így, és tulajdonképpen itt ugyanarról van szó, csak a másik oldalról, ennek az ellentétjéről. És ezt nagyon óvatosan kell megnézni, hogy mikor jogos, hogy ezeket a monopóliumokat létrehozzuk, megtámogassuk, illetve sem. Ennek ez egyik elfogadható, kényelmes módja talán az lenne, de talán ez nagyon jogi ez a fajta hozzáállás, hogyha tulajdonképpen termékpiacokra osztjuk ezt fel. Megnézzük, hogy kinek van meg a joga, megnézzük, hogy milyen fajta versenytorzítás van itt egy-egy piacon belül, egy-egy időszakhoz képest, egy-egy időszakon belül. Ez az én végkövetkeztetésem, vagy egy idő után. Na most a védelmi kérdéseket vagy időket le kell rövidíteni, de ennek ez kell, hogy legyen az eredménye az ilyenfajta versenytorzításnak. Egyértelmű, hogy nincs semmi arra mutató jel, hogy jó lenne a versenytorzítás bármifajta előnnyel járna. Tehát mindig az a végkövetkezés, hogy a monopólium nem jogos, és ezért lenne erre szükség. Ez lenne itt a versenyképes piacnak, ez lenne alapvetően a lényege. Tehát amikor először felkértek arra, hogy ide, akkor arról volt szó, hogy az akta vitáról legyen szó, és én tudom azt, személy szerint tudom azt, hogy a lobbisták és a
kormánypártok is beszéltek erről, láttam az ellenvetéseket. Tulajdonképpen a vita arról szól, hogy egy olyan rendszert tartsanak fenn, amire az emberek nem kíváncsiak, amit az emberek nem szeretnek, és abszolút értelme van, hogy ennek a fajta konszolidációját tárgyalják meg egy nemzetközi rendszerben, tulajdonképpen egy olyan rendszerről beszélünk, amivel senki nem ért egyet. Az IFP azt mondta a parlamentnek, miután ezt visszautasítottuk, ez a nemzetközi ez a fonográmproducerek nemzetközi szervezete, igen, a fonográm ipar nemzetközi szövetségéről van szó, és azt válaszolták, hogy reméljük a parlament megbízhatóbb lesz majd a jövőben, hiszen a parlament sosem költött még el annyi pénzt, vagy annyi időt egy téma megtárgyalásában, mint most. Tehát, hogy azt mondhassuk, hogy a parlament felelőtlenül járt el, vagy nem vizsgált el elég részletesen, azért egy kicsit szemtelen. Ezért ez az így nagyon erős, és mondjuk reménykednék abban, hogy az akta elleni tüntetők tulajdonképpen nem a 22.3.2-es alparagrafusának az ellenvetői, hiszen láthatjuk azt a közönségben, hogy itt egy nagyobb ellenzéke van a copyright rendszernek. És most nagyon attól függ, hogy a társadalomban a politikai erők vajon képesek lennének ezt egy nagyobb reform irányába elmozdítani. Nagyon egyértelmű az akta ellenzőitől, az akta ellenzői részéről, hogy nem akarják tulajdonképpen a közvetítői felelősségvállalást sem. Miért nem beszélünk a valós problémákról? Meggyőződésem, hogy az akta egy nagyon-nagyon fontos kérdés volt, de semmifajta hatása nincsen az európai piacra, szerintem. Hiszen az Európai Parlamentnek van joga ahhoz, hogy az európai ügyekbe beavatkozzon. És tudhatják, hogy a tavalyi évben nagy viták voltak az Európai Parlamentben a szerzőjogi problémákkal kapcsolatban, például az elévülési időkről. Ön is véleményt nyilvánított ezzel kapcsolatban. Itt volt az elhagyott művek direktívája is. Ez egy rémálom volt, azonban mégis elfogadta. Miért tette ezt? Sokkal rosszabb direktívák is vannak az aktánál. Jogi szempontból rémálmok. Igazából egyetértek önnel. Azt hiszem, hogy az elhagyott művek direktíváját még meg fogják újra vitatni, de a gond az, hogyha a második vitára is sor kerül, akkor még javaslatokat is változtatásokat is elfogadhatnak ezzel kapcsolatban. De egyetértek azzal kapcsolatban, hogy kritizálhatatlan ez a direktíva. A bizottság, ahogy hallottam, ugyanazon a héten, amikor az aktát visszautasítottuk, akkor elfogadtuk az új vámszabályokat, amik hasonlítanak az aktához, és a félparlament azt mondta, hogy oké, hát az akta az túlságosan is általános, de ugyanakkor mégis ugyanilyen szabályokat hoznak, amik nem biztosítanak megfelelő hozzáférést. Azt hiszem, hogy amit a parlament tesz, azzal kapcsolatban problémák vannak. Technikai szempontból, hogyha politikailag konzisztensek lettünk volna, akkor el kellett volna fogadnunk az aktát, vagy el kellett volna a többi direktívát is utasítanunk. De a polgárok nagyon nyilvánvalóan kinyilvánították, hogy ellene voltak az aktának, és azt hiszem, hogy sok parlamenti képviselő már hosszú ideje elfogadták ezt a szerzőjog ellenes nézőpontot. A lobby folyamatnak azonban a középpontjában az áll, hogy nagyon általános módon fogadjuk el, vagy utasítsuk el a szerzőjogi szabályokat, és igazából nincsen hely, nincsen játéktér ahhoz, hogy megvitassuk, hogy miről szól az egész.
Tehát azt hiszem, hogy nagyon sok képviselő incentiválni szeretné a fejlődést a szerzőjogok által, de vajon milyen piacon? A szerzőjogi piacon, vagy a szerzőjog védelmi piacon? Nem gondolom, hogy túlságosan sokan föltennék ezt a kérdést maguknak, és még a jogászok sem képesek arra, hogy megfelelően válaszoljanak erre. Vajon a licenszeket akarjuk védeni, vagy azt szeretnénk, hogy a fogyasztási javakból profitáljon a piac. A probléma igazából az, hogy ez nem olyan hosszú ideje politikai vita. Tehát, hogyha ránézünk erre a dologra, akkor azt látjuk, hogy a politika ezt nem irányolja. Természetesen a szerzőjog, az intellektuális jogok, isteni eredetű alapvető jogok, ami meglehetősen erős védelmet követelne nekik, hogyha ez természetes jog. Hogyha ez így van, akkor természetesen ez tulajdonképpen az emberi jogok sérelme, hogyha ez sérül, hiszen ezek az első jogok. Azonban senki nem gondolja azt, hogy más alapvető jogokat, például a tulajdonjogot meg kell szüntetnünk. És ugyanakkor a szerzőjogokat is korlátozzuk, hiszen bizonyos dolgoknak nem lehetünk a birtokában. A szerzőjogokkal kapcsolatban, az intellektuális jogokkal kapcsolatban azonban nincsen ilyen szabályozás. Lényegében minden szabályozás ugyanolyan. Igazából egyetértenék önnel abban, hogy vannak olyan problémák, amiket meg kell vitatnunk, és amiket fontos, hogy megvitassunk, de ugyanakkor természetesen a jogok betartatása is nagyon fontos probléma. És az aktát tulajdonképpen egy vita nyitónak tekinthetjük, hogy fejezzük ki a szerzőjogi vagy kormány érdekeket. Ezzel tulajdonképpen csak azt aratjuk le, amit elvetettünk. Ez ugyanaz, mint az európai, mint az, hogy Európában az elektronikus média létrehozói csak most fedezték fel, hogy a szerzőjog és az intellektuális jog nem ugyanaz. Ugyanakkor ez 20 éve itt vannak már ezek a cégek, és mégis most vették kézzel, nem egyeznek az érdekeik. Tehát, hát, hogy valaki ezt már 20 éve elmondhatta volna nekik, ennek ellenére a vita nagyon új. És a lobbik továbbra is maguk alatt vágják a fát, mert rövid távú érdekeiket nézik, és a politikusok pedig egyszerűen nem rendelkeznek elég információval. Természetesen nem mondom azt, hogy a lobbistáknak mást kéne szolgálniuk, mint a rövid távú érdekeiket, hiszen ez az ideológiai céljuk. De a politikusoknak azt hiszem, hogy óvatosabbaknak kéne lenniük ezzel kapcsolatban. Mi az ön véleményem a betartatásról? Gondolja, hogy a jelenlegi betartatási rendszer megfelelő? Az európai? Nos, ez egy nagyon érdekes kérdés. Hiszen egy szervezet számára dolgozom, amelynek a szerzőjog betartatása a célja, és őszintén szólva nem igazán vagyunk hatékonyak, mert az eszközeink nem igazán hatékonyak, hogy így fejezzem ki magamat. Ha olvasta a betartatási direktívát, amelyet 2004-ben fogadtak el, és amely kísérletet arra, hogy az online környezetet szabályozza, akkor ezzel kapcsolatban azt gondoljuk, hogy ez nagyon robusztus direktíva, nagyon részletes cikkeket tartalmaz, és nagyon erős hatással volt rá az Amerikai Egyesült Államok és más angol száz országok nézőpontja. És mindenki azt mondta, hogy ez nagyon hatékony rendszer lesz majd ez Európában is. És 8 évvel később most azt mondhatjuk,
hogy ez nem igazán működik. Most tehát a jogi szempontból azt kell mondanunk, hogy nagyon gyengék vagyunk a jogok betartatásában. Ez az én véleményem. Tehát a rendszer nagyon erősnek tűnik, nagyon erős betartatási rendszernek tűnik, de a gyakorlatban nem igazán tudjuk ezt kihasználni. Mert nagyon sok más szempont is van. Például a hírközlési szabályok miatt és az adatvédelmi szabályok miatt. Igazából ezek lehetetlenné teszik a számunkra azt, hogy betartassuk a szerzői jogokat a jelenlegi jogi környezetben. Én mondom azt, hogy rossz helyzet volna az, hogy rossz helyzet az, hogy az adatvédelmet fontosnak tartjuk. Ez a fontosabb érték a jogi rendszerben, ez fontosabb, mint a szerzői jog. De a helyzet az, hogy nem tudjuk betartatni a jogokat az adatvédelmi szabályok miatt. Tehát nem tudunk fellépni a fájlmegosztókkal szemben, mert nem tudjuk megkapni az adataikat. Ez egy nagy probléma, és ez az, amiért csak a tartalmakat vehetjük le a netről, de nem léphetünk fel a kalózkodás ellen bírósági eljárásokban. Tehát igazából úgy foglalnám ezt össze, hogy a rendszer nagyon nagy. Nem vagyok biztos bennem, hogy a jövőben erősebb szabályozásokra van szükség. Igazából el tudom képzelni, hogy ezt meg kell reformálni, és ezt az alapoktól kell megtennünk. Vannak tendenciák arra, hogy megreformálják ezt a rendszert, megtartani a jelenlegi rendszert, de mégis reformokat hozni. Az egyik legfontosabb alternatíva a Creative Commons. Ezt az Egyesült Államokban hozták létre, és lényegében minden országban exportálták azóta. A Creative Commons licenszek meghatározzák azt, hogy milyen jogokat tart meg a szerző, és milyen jogok azok, amikkel nem kíván tovább rendelkezni. Ezt milyen módon adaptálják a többi országokhoz. 2009 óta van ilyen Magyarországon, amikor egy hatalmas nagy szöveget hoztak létre ezzel kapcsolatban, ami leírta a jogi helyzetet, de igazából csak arról van szó, hogy a szerző megengedi a másolást, de más jogokra nem mond le, mivel kapcsolatban. A szerző szempontjából tehát ez így néz ki, de jogi szempontból ez mégis nagyon komplex. Ez egy alternatíva. Gondolja el, hogy ez a megfelelő irányba tett lépés, hogy gondolja, hogy ez hatékonyabbá tette a copyright rendszert. Nos, lényegében támogatom a Creative Commons, de egy olyan licenszről van itt szó, amely a nemzeti jogalkotáshoz fűződik, és az emberek pedig nem. Tehát ezt a világ összes helyi törvényéhez tulajdonképpen alkalmazni kell ahhoz, hogy egy konzisztens rendszerről legyen szó. Na most ez egy probléma, hiszen véleményem szerint az emberek nem kommunikálnak így, ebben a formában. Tehát tulajdonképpen ezt a földrajzilag korlátozott kommunikációs rendszert nem használjuk. És emellett meggyőződésem, hogy annak a társadalmi értéke, hogy kommunikálni tudunk, az alapvetően kulturális, és ennek kulturális anyaga a végfelhasználók között valóban egy lépés a helyes irányba. De maga a rendszer teljes egészében az összeomlás szélén áll. Az embereknek a saját feltételeik alatt kellene kommunikálniuk, kellene képesnek lenni kommunikálni, és jelenleg nagyon nagy iparokról van szó, például a copyright rendszer, a copyright ipar, a telekom rendszer a másik, amelyek helyettünk szeretnék eldönteni azt, vagy mik is lennek a feltételei ennek a fajta interakciónak, kommunikációnak.
Szerintem a Creative Commons azt mondta, hogy tulajdonképpen ez első lépés a rendszer összeomlásához. És ha a rendszer összeomlik, és betörünk ebbe a rendszerbe, vagy feltörjük ezt a rendszert, akkor nem lehetünk elégedetlenek azzal, hogy a meghekkelése lesz az állandó megoldás. Mert az emberek azt hiszik, hogy az akta visszautasítása is tulajdonképpen egy meghekkelése, hiszen nem oldja meg a valós problémákat, hanem egyszerűen biztosítja azt, hogy a jelenlegi nagyon komoly problémák nem válnak állandóvá. Ezzel nem kellene megelégedni, nagyobb terveket kellene szőnünk, vagy kitűznünk magunk elé. Ezzel teljes mértékben egyet tudok érteni. Magyarországon én voltam az a jogász, aki a Creative Commons licenszét lefordítottam, tehát nagyon aktív voltam ennek a mozgalmába, ha fogalmazhatnék így. Nem gondolom azt, hogy a Creative Commons License egy igazi alternatívája, egy valós alternatívája lenne a copyrightnak, hiszen ezek a fajta licenszek a copyright terminológiáját, szakkifejezését használják, ezeket jogosítványokként definiálják ebben a rendszeren belül, tehát mondhatnám azt, hogy nincsenek valódi jelentősége, ez csak egy jogosítvány, ez csak egy licensz. Ennek ellenére a fő célja ezeknek a licenszeknek az, hogy előrébb vigye a szabad hozzáférést ezekhez a munkákhoz, és ez nagyon fontos. Általánosságban szólva, a copyright licenszek pénzt jelentenek. És ebből az aspektusból, ebből a nézőpontból Norman Lessig, aki megalapítója volt ennek a mozgalomnak, forradalmárként tekinthetünk rá, hiszen ezek is szintén a szabad felhasználásról szólhatnak, arra vonatkozhatnak. Véleményem szerint ezek a licenszek nagyon előnyösek, hiszen azokat a tényeket tudják előrevinni, hogy a copyright rendszert meg lehet jobbítani, előrébb lehet vinni, javítani lehet rajtuk, ez egy nagyon rugalmas rendszer, és nagyon könnyen meg lehet változtatni. Ezért gondolom azt, hogy ez egy nagyon fontos lépés volt, de egyet tudok érteni Améliával, hiszen én is úgy vélem, hogy ez nem elegendő. Nagyon sok más lépést kell megtenni annak érdekében, ebben az irányban, hogy előrébb lépjünk. Van-e ötlete arról, hogy mik lennének ezek a lépések? Hiszen Amelia mondott egy párat, például osszuk meg az IP-ket piaci részlegek szerint, mondjuk legyen specifikus törvényhozás minden egyes piacra, mondjuk rövidebb időszakok, hosszabb időszakok piactól függően. Lenne ötlete egy újabb védelmi szabályozásra ötlete? Én ennél egy kicsit pessimistább vagyok. De nem én vagyok az Európai Parlament képviselője. Én úgy vélem, hogy a kivételek és a határai ennek, amit mi tehetünk, tulajdonképpen jelenleg rendben van. A megszorításokkal nincsen probléma, de létrehozhatnánk több szabad licenszet, ami EU szinten általánossá válhatna, például az EUPL, ami egy európai szabad licensz, ami párhuzamba hozható a GPL-lel. Ez egy másik példa a nagyon jó alkalmazásra, vagy a legjobb alkalmazásra. Egyet érthetnék azzal, hogy rövidítsük le a védelmi időt, de hát nem vagyok benne biztos, hogy ez sikerülne, tehát hiszen jövőre fogjuk alkalmazni azt a direktívát, ami tulajdonképpen ezeket meghosszabbítja. Én próbálok ezzel fellépni, de ezek azok az érdekvédelmi csoportok, azok, amik másik irányba lépnek. Most mi semmit nem tettünk
ezzel a direktívával kapcsolatban, és Tamás tulajdonképpen Tamás is elmondhatja, hiszen korábban én az igazságügyi minisztériumnak dolgoztam, és nagyon erős opponense voltam, ellenzője voltam ennek az időszaknak a meghosszabbítása, de sajnálatos módon a magyar kormány emellett döntött. Mi a baj Paul McCartney-val? Engem nem konkrétan Paul McCartney zavar, csak szerintem nem úgy kellene a jogi rendszerünket alkalmazni, hogy ez pont neki legyen a legelőnyösebb. Ez egy jó ötlet. Ezt már megtenni, kifejti. Tehát tulajdonképpen az időszak meghosszabbítása, amiről itt beszélünk, az, hogy a felvett anyagokat védjük. Ez nem egy copyright konkrétan, hiszen annak a joga, aki egy felvételt készített. Valamilyen munkának egy felvételt készített, amit lehet, hogy önmagában is lefed valamilyen fajta copyright. Most a Beatles anyagaikat, amikre a 1960-as években kértek copyrightot, és ezek lejártak volna, ezek a jogok, így a felvételeket mindenki felhasználhatta volna, vagy legalábbis szélesebb körök használhatták volna fel. Most 2010 körül ennek a védelemnek a meghosszabbítása volt az ötlet, így ebben az esetben a kulturális művek jogi része, vagy a jogi védelme nem esne bele ebbe a jogi rendszerbe, így viszont a maga a művész nem követelhette volna magának a copyrightokat. Én megfelebeztem ezt a felvételes copyrightot önmagában, szerintem ennek a világon semmi értelme nincsen a rendszerben, hiszen itt egy ipari jogról van szó, legalábbis, tehát nem a copyright alá tartozna, ez egy ipari kérdésről van szó, és nem szabad ezt úgy kezelni, mintha másról lenne szó, mint egyszerű versenytorzításról. Paul McCartneyról van szó, aki a saját lemezeiért szeretne pénzt kapni. Mondhatok-e valamit? Igen? Nekem erre egy magyar történetem lenne ezzel az időszakkal, vagy az időszak védelmi időszak meghosszabbításával kapcsolatban. A történet úgy kezdődik, hogy volt egy Bartók Béla, aki 1945-ben hunyt el. És a 20. század második felében a copyright 50 évre szólt. Ez azt jelenti, hogy mindenki felkészült arra, hogy elérkezik majd az 1995-ös év, és úgy döntöttünk, hogy Bartók Béla munkái majd nyilvánosságra válnak úgy, hogy lejár a copyright. De aláírtuk, hogy is hívják tulajdonképpen ezt a... Tehát aláírták a társulási megállapodást az Európai Unióval, és magunkra vállaltuk azt a kötelességet, hogy meghosszabbítjuk a védelmi idejét a copyrightnak 70 évre. És tulajdonképpen ezzel megváltozott a copyright védelmi ideje 1994-ben, egy évvel azelőtt, hogy lejárt volna Bartók Béla munkásságának a copyrightja. Ez lényegében azt jelenti, hogy jelenleg Bartók védelem alatt áll, és Bartók Béla műveinek jogi védelme 2015-ben jár majd le. De ez copyright. És a direktívának a módosítása, amelyet most szeretnénk majd kikényszeríteni a következő évben, vagy jövőre, meghosszabbítja ezt a fajta előadó művész jogait, mint például az énekesek, színészek, és a többi, illetve a fonogram producerek jogait, akiket Magyarországon jelenleg 50 évig védik.
mármint ezek a jogok. Lényegében ez azt jelenti, hogy a magyar fonogramokat mind védi jelenleg valamilyen fajta törvény, hiszen ez a magyar ipar valamikor az 50-es években, vagy a 60-as években kezdte meg a működésni. Akkor indult el az ipar. Biztos emlékeznek még a Táncdal Fesztiválra, ami egy verseny volt, önök biztos tudják, a 60-as években egy zenei verseny volt. Én olyan volt, mint a Megasztár, csak a 60-as években. És ennek valószínűleg ez a tökéletes fordítása, vagy a tökéletes megfelelője. Ez azt jelenti, hogy az első fonogramokat Magyarországon a 60-as években adták ki. Ezek a legnagyobb slágerek, a leghíresebb magyar énekesek, akik akkor ezekben a versenyekben ezeket a dalokat, illetve ezeket a lemezeket készítették, elénekelték fel. Ők most már nagyon idősek. Nincs semmilyen fajta jövedelmünk lényegében, kivéve a nekik járó pénzösszegek, amik az eladásokból érkeznek a mai napig. És ezért létfontosságú kérdés számukra, hogy ezeket a fajta copyrightokat meghosszabbítsák. Ezért kérik a tulajdonban az időszaknak, ahol meghosszabbítását Magyarországon. Nem a fő, nem tulajdonképpen magának az iparnak a fő tevékenysége, hanem az előadó művészek érdekét szolgálják ezzel. Ez egy kicsit szomorúbb történet Magyarországon. Magyarországon egy kicsit szomorúbb a történet, mint általában Európában. Hogyha megengedik, hogy erre mondjak valamit. Tehát itt a jogrendszerben, a törvényhozásnak a legnagyobb problémája az én véleményem szerint az, hogy amikor meghosszabbítják a védelmi időszakot, akkor tulajdonképpen az állam szól bele egy konkrét kérdésbe, hogy védjen valakit attól, hogy túl kevés pénze van. És ez nagyon jó, de szerintem talán jobb lenne, ha mondjuk nyugdíjuk lenne, vagy másfajta állami beleszólás. Igen, Magyarországon ez egy nagyon komoly probléma most. Tehát értem, hogy mennyire problémás az, hogy az állam konkrétan beleszól egy pénzügyi kérdésbe, de ha nekem kellene választani, akkor inkább legyen egy olyan állami szerv, ami rosszul kezeli. Az állam rosszul kezeli a pénzt, mint az, hogyha az állam rosszul kezeli a kommunikációs jogokat, vagy a kommunikáláshoz való jogot. Svédországban is vannak ugyanilyen nyugdíj problémák, higgyék el, értem. Számomra mindig kicsit érdekes volt, hogy a politikusok milyen szabad kézzel képesek beleszólni, mondjuk egy előadó nevében milyen egyszerűen képesek beleszólni, például Paul McCartneynek is nagyon sok háza van, nagyon sok kocsija, és ha ő elveszíti a bevételét, akkor lehet, hogy ő is nagyon komoly veszteségeket fog szenvedni, valószínűleg más szinten, mint a magyar előadóművészek. De nem szabad a gazdasági hatását Paul McCartneyra lecsökkenteni, vagy lekicsinteni, biztos, hogy számára nagyon megtörő lenne, és nagyon szomorító, viszont nem az állam dolga biztosítani, hogy Paul McCartney minden autóját megtartsa, és hogyha ezt az állam meg akarja tenni, akkor valószínűleg más eszközöket kellene alkalmaznia. Természetesen egy jogi kérdésről van szó, persze vannak kérdések, vannak korlátozások, nem az a kérdés, hogy ezt hogyan kell alkalmazni. 2001 óta semmifajta ráhatásunk nincs erre, nem tudjuk megállapítani európai szinten, nem is fogjuk látni, hogy ennek a direktívának a módosítását nem fogjuk látni legalább az elkövetkezendő 6-7 évben, sőt, még valószínűleg akkor sem. Tehát, hogy a pessimisták szeretnénk lenni, igen. De lehet, hogy addig létrehozhatunk egy újfajta gondolkodásmódot, amelyet majd a verseny kérdésére tudunk központosítani, vagy a köré tudunk központosítani. Van-e valakinek kérdése? Van. Beszélt két példáról, két esetről, az egyik
Bartók Béláé volt, a másik pedig a Tánccal Fesztivál volt, és beszélt arról, hogy a Tánccal Fesztivál copyrightja hamarosan lejár, ugyanez Bartók Bélával, de a különbség az, hogy Bartók Béla jogait, Bartók Béla halála óta védi a copyright, a másikat pedig nem ugyanerre van szó, tehát nem. Tehát a lejárat dátuma nem a művész előadó halálától kezdődik? Nem, tehát a copyright időszaka az előadó élettartamára vonatkozik, illetve halála után is még 70 évig. Tehát ez egy lefixált időkeret. Indokolat a jogi kérdésnek ebben a részében. De a fonogramok védelme, illetve az előadóművészek védelme, a felvételek, a hírcsatornáké más, a sugárzóéké más, hiszen magától az előadástól számoljuk az időszakot. Tehát az élő előadástól, vagy az előadás lefixált dátumától, vagy annak a fonogram kiadásától kezdődik. Ez egy fix időkeret, ami 50 év jelenleg. Nem látom ebben a logikát. A logika az volt eredetileg, hogy a szerzők, nem jó logikája tulajdonképpen, de a szerzők valószínűleg értékesebbek, fontosabbak, maguk az előadóművészeket is védik tulajdonképpen már 1969 vagy 1961 óta, már nemzetközi szinten is. Tehát ez egy fiatalabb védelemről van szó, mármint az előadóművészeké. 20 év volt a 20. század első felében, 50 év már 1994 óta, jövőre pedig, amikor ezt a módosítást bevezetik, a direktíváját az időkorlátnak, akkor ez majd megváltozik, és onnantól kezdve lesz 70 év. De a 70 év maga az előadás dátumától, vagy az élő előadástól kezdődik majd. Nem, ennél ez azért sokkal bonyolultabb, de hiszen az élő előadást csak 50 évig védik, és tulajdonképpen a fix kiadás már 70 évig lesz védve. Szerintem nagyon egyszerű a magyarázat, a felvételt cégek, vállalatok csinálják, amik nem hunynak el. Tehát az IME vagy a Universal, nek nincs élettartama. Nem mondhatjuk azt, hogy az élettartamáig szól a Universalnak, hiszen a Universal lehet alapvetően, hogy a végtelenség majd közöttünk lesz. A véleményem szerint itt egy filozófiai különbség van a copyrightban. Van egy filozófiai logika, hogy az egyéni isteni ihlete, ami érkezett tulajdonképpen az alatt védelem áll. Míg a felvételnél nincs igazán igazolása ennek a védelemnek, kijöve a cégei. A egyes céget védeni akarunk, ezért azokat bevesszük az intellektuális kérdés alá. De az előadóművészek, igen, de az előadóművészek nem cégek. Igen, léteznek ők, de nem nekik hozták ezt létre. Egyetértek, hogy az előadóművészek valóban léteznek, de a jogot nem azért találták ki, hogy az ő előnyüket szolgálja. Nem az előadó érdekeit szolgálta. Az Svédországban, ahonnan én jöttem, az előadó művészeket
egy előadó művész juttatással védték, mint egy színházi előadó, vagy iskolai színházi előadó, vagy énekes. Ezeket gyakran nagyon sokáig fizetés nélkül élnek, hiszen projekt szerint fizetik őket. És annak érdekében, hogy tökéletesíthessék művészetüket, ezért adtunk nekik, ezért államilag finanszíroztuk a megélhetésüket, amíg nem érkezik valamilyen megélhetési projektből. Ez a fajta védelem, amit én intuitív módon a magamtól el tudnék képzelni, mint leghasznosabb, mint legelőnyösebb egy előadó művésznek, és nem az előadók jogai, mert hogy ezt nem tudjuk pénzösszegekké tenni, hogyha ön egy előadó művész, csak akkor tudjuk őket ellátni, hogyha egy cégről beszélünk. Ezt az állam finanszírozza, és mi ezt nem tudjuk finanszírozni Magyarországon. Ezért van az, hogy Magyarországon az előadóművészeket a piacnak kell eltartani. Vegyenek Németországtól egy kis pénzt. Erre csak ugyanezt szeretném volna reagálni, hogy az előadóművészek kérdésében úgy gondolom, hogy a cég pénzt fektet be, embereket vesz föl, hogy adjanak elő, és ennek érdekében az innovációban, az újításban való befektetést a copyright juttatja, vagy az adja meg ennek a juttatását. Erre szeretnék egy szóval reagálni, hogy a cég fektet be pénzt egy új csapatba, egy új énekes csapatba, erről beszélünk. Tehát, hogy létrehoznak egy terméket, nem ugyan arról beszélünk, mint mondjuk Paul McCartney-nál, aki a tehetségét is befektette abba, hogy létrehozzon egy lemezt. Jelenleg úgy működik, hogy az intellektuális jogok áttértek a céghez annak érdekében, hogy ezt termékként hozzák létre, majd eladják ugyanúgy. Ez egy befektetés, itt nem védelemről van szó. De a probléma ugyanaz, hogy nem arról a befektetésről beszélünk, amit az emberek akarnak. Az emberek ezt nem akarják megfizetni, ezért történik tulajdonképpen az illegális adatforgalom az interneten. Ebben én azért nem vagyok biztos. Hogy ennek az hogyan működik a gyakorlatban. Bocsánat, így nem tudunk tolmácsolni, nem beszélnek vele a mikrofonba, nekem így nagyon nehéz. Köszönöm. Egyik kollégám a Műszaki Egyetemen azt a kérdést próbálta felkutatni, hogy az illegális adatforgalom Magyarországon milyen, és az eredmények nagyon érdekesek voltak. Hiszen az derült ki a felmérésből, hogy a legnépszerűbb illegális adatforgalomban lévő filmek, anyagok ugyanazok voltak, amelyek a mozikban, illetve a lemezkiadóknál követték a ranglistát. Tehát nem igaz, hogy az illegális adatforgalomnak más a piaca, mint mondjuk a legális piacnak. A piac pontosan ugyanaz, csak vannak olyan emberek, akik ezért nem szeretnének fizetni, ezért a szolgáltatásért, ezért a termékért. De a legtöbb piac nem arról szól, hogy az emberek hajlandóak fizetni egy szolgáltatásért, tudom azt, hogy a legtöbb dolog, amit illegálisan szoktak cserégetni az interneten, általában a legnépszerűbb a fehér piacon is, de figyelembe kell vennünk azt is, hogy hogyan fogyasztunk kulturális termékeket. Tudom például, hogy nálunk, ahol én élek, a BBC van fent, megy a háttérben. Nem azért, mert nagyon annyira szeretjük a brit televíziót, vagy azért, mert úgy érezzük, hogy a brit televízió jobb lenne, mint bármi más, hanem csak azért van, mert hogy valami zajong a háttérben, és színes,
és a 4. emeleten vagyunk, és a forgalmat pedig nem látjuk, majd szomszédainkkal se találkozunk nagyon, ezért az emberek szerintem nagyon sokszor így fogyasztják el a kultúrát. Körbevesszük magunkat, az ilyen kulturális termékeket, és így létrehozunk a kultúrával való együttélésnek egy másik fajtáját. Tehát az ember nem csak úgy nézi a hollywoodi filmeket úgy, hogy a művészi elemeket elemzi benne, nem háttérzajként használja ezeket. Vagy pontosan, hogy háttérzajként használja ezeket, ezért ők fizetnek is. Na most mondhatjuk azt, hogy az embereknek nem kellene a kultúrát így fogyasztaniuk, lehet, hogy több időt kellene rászánunk arra, hogy morális módon, érzelmi szinten elemezzük ezeket az üzeneteket, amiket a művészek próbálnak nekünk átadni, viszont szerintem az árral szemben úszik itt, hogyha azt akarja elérni, az emberek így gondolkozzanak. Már beszéltem erről a viszonylag friss múlt heti hírről, hogy az Apple egy új terméket vezetett be Magyarországon, az iDuce Match-et. Itt 5 eurót kell évente befizetni, és akkor ellenőrzi a rendszer az iTunes-ban lévő MP3-ainkat, és az iTunes ebben a rendszerben, tehát igazából a DRM-mel felszerelve, de le tudjuk tölteni ezeket a számokat nagyon jó minőségben, és nem csak a szerverekre hallgathatjuk. Így 25 eurót kell tehát fizetnünk az Apple-nek, az Apple ebből valószínűleg valamennyit átad a producereknek és a szerzői jog birtokosainak, és nyilvánvalóan Magyarországon ezt csak múlt héten vezették be, de az USA-ban már 2 éve van. Mi a véleménye erről a rendszerről? Fog ez valamit hozzáadni ahhoz, hogy kevesebb kalózkodással kelljen szembenéznünk? Én is gondolkodtam már ezen a történetem. Nagyon érdekes, mivel a magyarországi kalózkodásra szóló kommunikáció fősodra az, hogy a kalózkodás szintjének az oka Magyarországon az, hogy Magyarországon nincsen megfelelő legális háttér a tartalmak eléréséhez. És ennek a legfontosabb oka az, hogy a pénzt begyűjtő szervezetek, amik rendelkeznek a szerzői jogokkal, nem képesek arra, hogy licenszeljék ezeket a szolgáltatásokat, mivel sokkal több pénzt szeretnének kasszírozni ebből, mint amennyit a szolgáltatók szívesen adnának ezért a szolgáltatásért. Ez a bejelentés után tehát, hogy az Apple Match Magyarországon is működni fog, az Artisius, amely a magyar zenei előadók legfőbb jogi képviselő szervezete, azt nyilatkozta, hogy nyitottak voltak a megegyezésre már 2 évvel ezelőtt is, de az Apple azt mondta, hogy van 2 ellenérvük ezzel kapcsolatban. Az egyik ellenérv az, hogy szeretnének egy olyan szolgáltatást létrehozni, amelyekben a fogyasztóknak bankkártyával kell fizetniük, és a magyar fogyasztók nem szeretnek bankkártyával fizetni. Ez tehát az egyik ellenérv volt. A másik ellenérv pedig az volt, hogy Magyarországon az embereknek forintban kéne fizetniük, ők pedig inkább eurót szeretnének látni.
és mivel ennyire változékony az átváltási ráta, az árfolyam, ezért nehéz előrejelezniük, hogy mennyi lesz a bevétel ebből a szolgáltatásból. Ez volt a két olyan érv, ami azt okozta, hogy nem kezdték meg korábban ezt a szolgáltatást Magyarországon. Ezek voltak az Apple érvei. Természetesen igen. A magyar Artisius tehát igazából nyitott volt a megegyezésre, de voltak más érvek is, amelyek lehetetlenné tették, hogy aláírják ezt a megegyezést. Ez egy megfelelő irányba tett lépés? Nem igazán szerettem az Apple-t személyesen, de azt hiszem, hogy ez egyel több legális szolgáltatás Magyarországon, és ez nagyon fontos, mivel hát túl sok nincsen. Nagyon tragikus volna, hogyha az új elosztási rendszerek fejlődése Magyarországon megállna. Én is szeretem az Apple túlságosan, de figyelembe kell vennünk azt, hogy milyen gazdasági kereskedelmi jogaik vannak, különösen, hogyha a fogyasztásról és a kommunikációról beszélünk, hiszen ezen a területen mindig a fogyasztók azok, akik problémába kerülnek. Magyarországon ez a vita nem igazán az Artisiusról vagy az Apple-ről van szó, hanem leginkább arról szól ez a vita, hogy a fogyasztókhoz hogyan juthatnak el a művek. Természetesen, hogyha az állam valakinek monopólium jogokat adna, akkor nem várhatjuk el, hogy ezek az emberek ne védjék meg ezt a monopóliumot. Ehhez hasonló módon az Apple-nek komoly érdeke az, hogy profitot érjenek el. Nem várhatjuk el, hogy egy bizonytalan magyarországi gazdasági helyzetben befektetéseket tegyenek, komoly befektetéseket, ahol lehet, hogy nem jutnak majd a pénzükhöz. Lehet, hogy még a jogilag korrekt szolgáltatók létrehozásában is mindenki ezek az érvek mögött rekent meg, hogyha a legális elosztási rendszerek fejlődnek, akkor mindig azt látjuk, hogy hosszú évek után születik csak megegyezés. A Google például 6 éve vitatkozik a francia jogvédőkkel, hogy a könyveket megoszthassák. Szlovéniában például sokkal könnyebben menne, hiszen a Google sose vitatkozna egy ilyen kis piacon ennyi ideig. Franciaországban 60 millió potenciális vásárló van, Szlovéniában azonban csak 2 millió, tehát ez kevésbé fontos. Végső soron tehát mindig a végfelhasználók iszek meg ennek a levét. Ezért fontos az, hogy az Európai Unióban harmonizáljuk a szerzői jogok védelmét. Ezt azonban úgy láttuk, hogy nagyon nehéznek bizonyult. Azt hiszem, hogy nagyon sokat segítene rajtunk az, hogyha harmonizációt érhetnénk el ilyen téren. És gondolja, hogy ezt megtehetjük, hogy erre kell mennünk. Egyáltalán próbálkozik valaki ilyen irányba? Akár a producerek, vagy a jogtulajdonosok, ők elmozdulnak ilyen irányba, hiszen ők is nagyon sok pénzt költenek arra, hogy egyeztessenek a különböző jogi rendszerek elvárásaival. Szeretnék ők, hogy legyen egy közös európai értékrendszer, egy olyan jogi keretrendszer, ami elősegíti a szerzőjogok ilyen meghatározását. Meg fog ez történni, vagy folyamatban van ez? Kinek kéne ezt kezdeményeznie? Nos, vannak egyes csoportok, amik ezt szeretnék. Monikó is biztos, hogy fog erre beszélni, de máskülönben nem, azt hiszem, hogy nem ez a helyzet. A intellektuális jogokat valóban jobban be kéne tartatni, ez az üzenet, amit elmondhatunk ezzel kapcsolatban. Ez jelenleg a domináns jogi álláspont.
Viták van azzal kapcsolatban, hogy hogyan kell a határokon túli terjesztést elérni. Ezzel kapcsolatban vannak elég radikális álláspontok, de ugyanakkor mások a polgárjogi szervezetek, az internetszolgáltatók, mindenki azt mondja, hogy nem, a jelenlegi szerzőjogi rendszer nem működik jó. És az Európai Bizottság azt mondta, hogy ezt a két álláspontot, ezt a két szélsőséget közös nevezőre kell hozni. Ezt azonban nem tehetjük meg, hiszen ezek homlok egyenest ellenkeznek egymással. Vagy elfogadjuk azt, hogy rossz a rendszer, vagy nem fogadjuk ezt el. Jelenleg egy olyan politikai rendszerben vagyunk, ahol a domináns álláspont az, hogy nem működik jól az rendszer. Ugyanakkor nem is akarják megváltoztatni. Igazából nagyon meglepne az, hogyha ideológiai alapokra fektetnék ezt a viták, a lemezkiadók, vagy a jogvédők, vagy akárki más. Igazából a hivatalos szerveknek a joga az, hogy megtegyék a megfelelő lépéseket, és döntést hozzanak azzal kapcsolatban, mi megfelelő lépés. És mi a tanulsága ennek? Mi az, amit az aktából tanulhatunk? Mit kell tennünk, hogyha ebbe az irányba kell menni, ha ebbe az irányba akarunk menni? És milyen eszközök vannak a lemezkiadók kezében ellenünk? Mit tesznek a kalózok? Nos, rövid távon azt hiszem, nem igazán szeretnék a terveimről beszélni, de hogyha itt van egy lobbista mellettem, hiszen nagyon sokat tehet ezek a tervek ellen. A parlament lehet, hogy képes lesz nagyobb elvé formálni az akt elutasítását, de lehet, hogy nem. Hogyha az elhagyott művek direktívájáról beszélünk, akkor már láthatjuk, hogy ennek az első elfogadása még azelőtt megtörtént, hogy az aktát elutasították volna. Én személy szerint azt remélem, hogy lehetőség lesz arra, hogy nemzetközi kereskedelmi megegyezéseket hozzunk, amik az európai piacra is jó hatással lennének, mert azt hiszem, hogy nagyon jó volna az európai jogharmonizáció is ilyen téren, még az ipar számára is, hiszen itt az európai jogi rendszer harmonizálna mindent. Ugyanakkor nem sok értelme van olyan nemzetközi megegyezéseket hozni, amik teljesen figyelmen kívül hagyják a kivételeket. Ez most ugyanis ez a helyzet. Tehát azt hiszem, hogy fontos volna egy rugalmas szerzőjogot létrehozni, és nem csupán azt csinálni, hogy betartatjuk a meglévő jogi szabályozásokat, mert így egy nagyon merev, töredezett szerzőjogi rendszerünk van, és ez nem jó. Vannak ugyanakkor egyes dolgok, amikkel kapcsolatban lehet, hogy a parlamentben döntés születik egyes dolgokról, de 2014-ben a képviselők felét ki fogjuk cserélni, és hát kérdés, hogy mennyi marad meg ezekből a vitákból 2014 után. Van esetleg komment ezzel kapcsolatban? Egyetért egyes ötletekkel, egyes elképzelésekkel azzal kapcsolatban, hogy mit kell a jövőben tenni? Én nem vagyok ennyire szkeptikus azzal kapcsolatban, hogy mit fognak elfogadni hivatalosan, hiszen nagyon érdekes vita folyik ezzel kapcsolatban, és amennyire én tudom, az Európai Unió nagyon aktívan részt vesz ebben a vitában. Na várjunk csak. Az Európai Unió kifejezetten azt mondta, hogy nem szeretne semmi kötelező érvényi dolgot kimondani, és csupán olyan dolgokra szeretne dönteni, mint például a vakok jogaival kapcsolatban. Egy 7-8 éves vita volt az, hogy a nem teljesen vak emberek hozzájuthassanak bizonyos különleges szolgáltatásokhoz.
Ez most csak azután oldhatódott meg, hogy ilyen hosszú vita után az Európai Unió pozitív döntést hozott, és az európai delegáció döntése még mindig jogilag kötelező érvényű. Elértetek azzal, hogy a vitát megkezdeni és előrelépés, de azt nem mondhatjuk, hogy az Európai Unió igazán progresszívan állna ehhez hozzá. Azt hiszem, hogy ez eltúlozná az érdemeiket. Igen, de ugyanakkor van egy kivételünk a vakokkal kapcsolatban az európai jogban. Ez az oka annak, hogy nem fontos számunkra jogilag kötelező érvényű törvényeket hozni nemzetközi szinten. De azt hiszem, hogy nagyon fontos az, hogy jelenleg az a fő irányvonal, hogy a szerzői jogokat jobban megerősítsük, és hogy ezzel kapcsolatban nemzetközi egyezményeket hozzunk. És mindenkinek az az érdeke, hogy olyas valamit tegyünk, ami ezt előmozdítja. A WIPO egy másik célja, ez a szerzői jogok nemzetközi szervezete. Ennek a célja, egy másik fontos célja a folklór védelme. Ez nem prioritás az EU-ban, de jelenleg is ez a téma is előttünk van. A teljes képet nézve ilyen téren is fejlődést érhetünk el. Sokat beszélhetünk az intellektuális jogokról ebben a másfél órában, de itt azért többre is szó van, mint ez. Beszélgetnünk kell másról is, és gondolkodnunk kell azon, hogy milyen közös erőfeszítéseket tehetünk, hiszen ilyen téren is nagyon sok olyan intellektuális jog van, amit nem véd a szerzői jog. Nem csak arról van tehát szó, hogy hogyan érvényesítsük ezeket a jogokat, hanem hogy milyen lesz a sorsa a többi javaslatnak. Lassan a dolog végére érünk, úgyhogy meg kell kérdeznem, hogy van-e még valakinek kérdése, vagy olyasmi, amit el szeretne mondani, vagy hogy szeretnének hozzátenni valamit. Esetleg olyasmi, ami még nyomja a szívüket, és amiket szeretnék, hogyha elmondanák most itt, esetleg úgy vitát indítanánk ezzel kapcsolatban. Ebben az esetben nagyon szépen megköszönöm, hogy itt voltak, csak egy pillanat türelmet kérek. Csak egy csészében hozok. Ez egy kis helyi kerámia, és van benne egy kis adag méz, ez helyi modajki. Elnézést, Anikótól szeretném megkérdezni a magyar gyakorlatban. Tehát az Artisiusnak van ez a hologramos címkéje minden adathordozón. Azt hiszem, hogy 40 forint DVD-ként és MP3 lejátszókra is vonatkozik. Ez a befolyt pénz hogy kerül elosztásra különböző előadók között. A másik az, hogyha én a saját dolgaim tárolására használom az adathordozót, akkor ezt visszakérhetem-e? Mondjuk ez ilyen jelképes volt csak. Én nem ismerem részleteiben az Artisiusnak a gyakorlatát. A díjnak a megállapítása úgy zajlik, hogy a közös jogkezelő szervezet tesz egy javaslatot arra, hogy melyik hordozók kerüljenek az üres hordozódíj alá. Ezt a javaslatot, ezt a Szellemi Tulajdon Nemzeti Hivatala véleményezi, méghozzá úgy, hogy meghívják a véleményezésre az összes érdekvédelmi szervezetet, akik fontosak ezen a piacon, jellemzően nyilván a gyártókat, az importőröket, és ezt követően felterjesztik az igazságügyminiszter részére a javaslatot, amit az igazságügyminiszter hagy jóvá, úgyhogy még megkérdezik a kulturális minisztert is arról, hogy megfelelőek ezek a díjak, és ezt követően a díjszabást azt a Magyar Közlönyben nyilvánosságra hozzák, és onnantól kezdve alkalmazható. Gyártók és az importőrök által befizetett díjat, tehát ennek a díjszabásnak az alapján befizetett díjat, azt az Artisius
először is szétosztja, aztán pedig felosztja. Ugye ezt az üres hordozó díjat, ezt nem csak a zeneszerzők kapják, hanem kapják az előadóművészek, a hangfelvételgyártók, a filmesek, stb. Tehát ugye lényegében 5 olyan szervezet van, akik ebben érdekeltek. Az Artisius köztük osztja szét 5 csomagban a díjat. Az a törvényben meg van határozva, hogy milyen arányban kapják az egyes jogosulti csoportok ezt a díjat, és aztán a konkrét jogkezelő szervezet osztja fel az egyes jogosultak számára. Az algoritmus, aminek alapján felosztják, matematikusoknak való, én nem bírom felfogni, pedig 12 éve olvasom, de ez egy nagyon bonyolult számítás, hogy mi alapján kap egy-egy jogosult annyi pénzt, amennyit kap. Mivel ezt a díjat a magáncélú többszörözések után kell megfizetnie a gyártónak, importőrnek, ezért nyilvánvalóan azt pontosan senki nem tudja, hogy kit hányszor másolnak ezekre a hordozókra. De ezt senki nem is akarja tudni, pont azért van általánydíj. Mert ugye ez egy általánydíj, nem a konkrét felhasználások után fizetik a konkrét jogdíjat, hanem egy általányt kapnak a jogosultak. Ennek az algoritmusnak az egyik jellemző eleme az az, hogy megnézik azt, hogy kit hányszor játszanak a rádiókban, televíziókban. Megnézik az országos, meg megnézik a helyi rádiók és televíziók műsorát is. Ugye ezek a tévék és rádiók játszási listákat nyújtanak be az Artisiusnak, aminek alapján kialakul egy sorrend, vagy egy arányszám, hogy kit hányszor játszottak. Ez az egyik szempont, amit figyelembe vesznek. Ez egy régi feltételezés, nem mondom azt, hogy most is teljesen pontos, 20 évvel ezelőtt valószínűleg még inkább így volt, hogy akit többször játszanak a rádióban, azt többször is másolják. Én is egyetértek azzal, hogy ez nem feltétlenül van így, ma már biztosan nem. De van más része is az algoritmusnak, megnézik azt, hogy a legális zeneletöltő szolgáltatásokból milyen arányban töltenek le zenéket, és 2 éve már figyelik a legnagyobb illegális felcserélőket is, és azt is megnézik, hogy ott milyen arányban. Tehát a letöltési listák ugye ott is hozzáférhetők. Tehát ez is egy olyan eleme az algoritmusnak, ami befolyásolja azt, hogy ki végül is mekkora üres hordozó jogdíjat kap. Ennek az egész pénznek, ami egyébként sokak szerint 100 milliárdokat jelent, valójában összesen 3 milliárd forintról beszélünk. Ennek a pénznek egy részét ez év januárjától kezdve már nem a közös jogkezelő szervezetek osztják fel, hanem a törvény alapján be kell fizetniük a közös jogkezelőknek, ha jól emlékszem, 10%-ot körülbelül az NKO-nak. Ez a Nemzeti Kulturális Alap. És hogy ott mi történik vele, ki kapja meg, milyen alapon, milyen arányban kapja meg, annak nincs törvényi szabályozása, úgyhogy azt nem tudom. De hát nyilván a kulturális alap alapvető funkcióival összhangban ott is kulturális célokra fordítják ezt az összeget. Tehát nagyjából ennyi az, amit én el tudok mondani erről a kérdésről. Köszönjük szépen. Tamás, egy gyors kérdés és egy gyors válasz, please. Short question, short answer. Jó, nagyon gyors lesz a kérdés. Az előbb beszéltünk a szerzőkről és az előadókról, akik ugye a jogdíjaknak a végső címzettjei, tehát ez volt az indok, hogy tehát őértük vannak ezek a jogdíjak. Én azt szeretném kérdezni, hogy vannak-e arra statisztikák, hogy milyen arányban kapják meg ezeket a jogdíjakat a szerzők és az előadók, és milyen arányban kapják meg végül egyéb gazdasági szervezetek, tehát közvetítő szervezetek? Hát a magyar válasz az csak az tud lenni, hogy az összes pénzt, amit nem kell törvény alapján befizetni az NK-nak,
illetve ami nem tehát befejezem csak a mondatot, ami nem megy el a felosztási költségekre, azt meg kell, hogy kapják. Azt meg kell, hogy kapják a szerzők. És nem a közvetítő szervezetek, mert elvileg Magyarországon a szerzőjogok nem ruházhatók át. Nem tudom, mire gondol akkor. Nem a matricákból származó pénzre vannak. Igen? A legális csatornákon. Tehát a lejátszás után, vagy a felhasználások, másolások, a feladások után. Azt is a szerzők kapják. Feltételezzem ezt. Azt hiszem, hogy azt szeretném tudni, hogy mennyit kapnak az egyes szerzők. Azt hiszem, hogy Magyarországon minden olyan pénz, amit nem az elosztás, vagy az elosztás költsége, vagy amit a kulturális alapban nem kell befizetni, vagy ami például az Artisiuson marad az egyes szerzőknek, miután ezt a két dolgot kifizették, talán 2%, 2,5% egy CD esetében, maximálisan 7%. Azt hiszem, hogy ez az, ami önt érdekli, hogy az egyes szerzők kapnak-e egyáltalán valamit. Azt hiszem, hogy már megválaszolták ezt a kérdést, Amélia már megválaszolta ezt a kérdést, a szerzők vagy az előadó művészek maximálisan 10%-át kapják meg a termék teljes árának. Az online elosztási rendszereken ez egy alacsonyabb szint ennél. Ez kb. 2-3% a teljes árnak. De ez általánosságban van így, és a könyvpiacon például a szerzők, a bestseller írók kapnak 10%-ot a könyvárából. Természetesen vannak produkciós költségek, vannak adók, tehát ez egy nagyon komplex rendszer, nagyon komplex kérdés. Azt hiszem, hogy ebben a vitában nem is ez az érdekes, hogy mennyi pénz jut az egyes emberekhez. Az érdekes kérdés az, hogyha befizetünk egy közös, általános díjat azért, hogy másolhassunk, akkor miért nem másolhatnánk? Ezek az adók egy kompromisszumot jelentenek, és a kompromisszumot kötő egyik fél nem kap semmilyen előnyt. Svédországban is nagy kérdés az, hogy ki kapja a pénzt, hogy osztják el a pénzt. Ez nagyon könnyű, hiszen csinálunk egy algoritmust, vannak kritériumaink, és szétosztjuk a pénzt. Ez nem annyira nehéz. De az igazán nagy probléma az ilyen általányrendszeren az, hogy a kompromisszumot kötő egyik fél semmiféle előnyhöz nem jut. Tudom, hogy Magyarországon jó ideje sokat fizetnek a Winchesterekért is, és ez teljesen független attól, hogy mennyit töltünk le. Lényegében tehát azért fizetünk pénzt, hogy ne legyen megengedett, hogy bármit tehessünk. Tehát CD-ken és DVD-ken is van ilyen. Ez az egyes tagállamokban is különböző. Svédországban is van ilyen rendszer jelenleg, de mégis nincsen kölcsönösség. A probléma az, hogy befizetem az adót, és akkor ezért kapok szolgáltatásokat. Például 2 unokatestvérem jelenleg tanul, hát ezt kapom az adómért. Ott van az adóért cserébe az egész államszervezet. De az ilyen általány díjakkal mi a helyzet? Ezért a pénzére a szabad másolás lehetőségét kapjuk. És ez nem adó. Ezt tudja ön is, hiszen nem az államnak fizetünk, hanem a szerzőknek fizetünk. Ez egyáltalán nem adó. Adóvá tehetnénk. Lehet, de nem gondolom, hogy túlságosan jó ötlet lenne. Amennyire én tudom, Spanyolországban megváltoztatták ezt a rendszert idén, és ezt az egész kompenzációs rendszert elhagyták, és azt mondta az állam, hogy oké, meg fogjuk fizetni ezt a kompenzációt a szerzőknek, és mindenki szabadon másolhat.
Ez az új rendszer. És természetesen, mivel Spanyolország nehéz gazdasági helyzetben van, az állam azt mondta, hogy oké, rendben van, de idén nincsen pénzünk erre a kompenzációra, úgyhogy nem is fizetnek semmit. Vagy csak valami szimbolikus pénzt. Ennek az az oka, hogy az adókból akarnak megélni a szerzők. Ez probléma az egészségügyben is, itt is kevesebb pénze van az államnak. Tehát, hogyha erre a szintre jutunk, hogyha közpénzből akarunk megélni, akkor természetesen időnként nincsen pénz a közszférában, tehát így jártunk. Azt hiszem, hogy Spanyolországban a magáncélú másolás nem igazán az, mint amit én szeretnék látni. Például a fásiringgel kapcsolatban elmondhatom, hogy inkább én ezt preferálnám. Én inkább fel és letölteni szeretnék. Az a fajta másolás, amit az emberek nagyon gyakran csinálnak, ez nem válik lehetségessé az ilyen pénzek által. Olyan pénzt fizetünk, olyan dologért fizetünk pénzt, ami mindig is megvolt. Mindig is megvolt a jogunk arra, hogy szabadon lemásoljunk valamit, de most hirtelen fizetni kell ezért. Annak ellenére, hogy régen ezért nem semmiféle kompenzációt nem fizettünk. Ez egyszerűen csak egy adag pénz, amit ki kell fizetnünk ezért. De igazából semmit nem kapunk érte, ami eddig nem volt. Máskülönben megvásárolhatnám. Hogyha volna kölcsönösség rendszerben, akkor az így lenne. De igazából azon nem értek egyet, hogy ezt nem lehet igazságosan osztani, hiszen ez csak matematikai kérdés. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Azt hiszem, hogy leírtam 3 dolgot, amivel összefoglalhatom azt, ami elhangzott ebben a vitában. Az egyik az, hogy komoly gondok vannak a szerzőjogi rendszerrel. Azt hiszem, hogy ezzel kapcsolatban nincsen vita. A legtöbben egyetértettek abban, hogy az alternatív megoldások, amikkel kapcsolatban próbálunk megoldásokat találni a jelenlegi rendszerrel, jó irányba történő lépések, de nem oldják meg a problémákat, és hallottunk ötleteket azzal kapcsolatban is, hogy hogyan tehetnénk jobban a jelenlegi rendszert. Az egyik megoldás az lenne, hogy harmonizáljuk a rendszert a intellektuális jogok terén, legalábbis Európán belül. Létrejöhetne egyfajta harmonizáció, például eltávolíthatnánk a rendszerből a kivételeket és a korlátozásokat, és megtehetnénk azt is, hogy az egyes piacok között egy felosztást hozzunk létre. Azt hiszem, hogy ez nem rossz, nagyon jó, hogy meg tudtunk ezzel kapcsolatban egyezni, és nagyon jó volna, hogyha a további megegyezések is létrejöhetnének az emberiség érdekében. Tehát köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és menjünk ebédelni. Köszönöm szépen.